Kötisztelendő pap testvérek, Krisztusban szeretett testvéreim! Első hallásra nem igazi vallási tanítást kaptunk a felolvasott evangéliumi szakaszból, mert a szálló igévé vált mondás akár egy apeknak a címfelirata is lehetne, hogy adjátok meg a császárnak, ami a császáré, Istennek, ami Istené. De ha mélyére tekintünk ennek az evangéliumi szakasznak, akkor láthatjuk, hogy emögött is mély nekünk, Isten kereső embereknek és Istenhez tartozó embereknek szóló tanítás van. Izrael korábban teokratikus állam volt. Nem volt királysága, hanem Isten tartották uruknak. Ennél fogva ők világi hatalomnak nem adóztak. A királyság idején már szükségessé vált az adó megfizetése és behajtása. Az még csak hagyján volt, hogyha saját népük királyának fizették az adót. Az hozta a megalázó fordulatot, hogy megszállt néppé váltak, és a rómaiaknak Krisztus után 6-tól, már születése után 6-tól adót kellett fizetniük. És erre saját népükből voltak vállalkozók, az úgynevezett vámosok, akik ezt be is hajtották. Ennél fogva nem szerették őket. És hát mindig feszültséget okozott a társadalomban, hogy a megtermelt javak jó részét idegen hatalomnak kell visszafizetni. És volt egy olyan párt, a Zelóta párt, amely teljes függetlenedést akart, még azon az áron is, hogy föllázadnak a rómaiak ellen, és kiűzik őket. És hát ezek és a Heródes pártiak az államhoz hűségesek között feszültség támadt. Úgy gondolták, hogy Jézust is beleviszik ebbe a feszültségbe, és tőrbe csalják őt, hiszen vesztét akarják okozni. Abból a kérdésből, amit ők föltesznek, nincs hely és kiút. Ha azt mondja, hogy nem kell fizetni, akkor az elolták kedvébe jár, de abban a pillanatban az államhatalommal találja magát szembe. Hogyha azt mondja, hogy fizetni kell, hát akkor milyen hazafi ő? Akkor mit számít neki Jeruzsálem? Mit számít neki a saját népe? És ekkor Jézus isteni bölcsességgel oldja meg ezt a kérdést. Mi van az adópénzen? Érdekes módon, hogy ők nagyon megvetették a császárt, de azért ott lapult a zsebükbe a császár képét hordozó pénz. Abban az időben nem csak a császároknak, hanem a köztársaság alatti konzuloknak is rajta volt a képe. Mi is találtunk itt az ásatások folyamán római kori pénzt. A második századból, 110-es évekből Titus Didius prokonzulét, akinek rajta van a képe a pénzen, és a másik oldalon pedig harcosok vannak. Hát egy ilyen adópénzt adtak oda Jézusnak, és azt kérdezte, hogy kinek a képe van rajta. Hát a császáré. És folytatja Jézus, adjátok meg a császárnak, ami a császáré, Istennek, ami Istené. Ezzel egyrészt megállapította, hogy szükséges az adót megfizetnünk, hiszen az államhatalom az arra való, hogy rendezett legyen a népek élete. Mert ott, ahol megszűnik az állam, lásd itt az észak-afrikai államokat, kegyetlen világ kezdődik,
telve pártoskodással és harccal. Államra szükség van, hogy szervezet legyen az emberi közösség. Tehát meg kell fizetni az adót. Azt is kijelentette ezzel, hogy a császár az nem Isten, mert megkülönbözteti Istent és a császárt. Az ókorban a császárnak az isteni jelzőt adták. Hát az Augustus, aki császár volt, ő jelzőként vette fel ezt a isteni melléknevet, mert ő Istennek hitte és képzelte magát, aki előtt úgy kellett hódolni, mint az Isten előtt. És ez volt a keresztényeknek egyik legnagyobb lelkiismereti gondja, hogy a császárt nem lehet Istenként tisztelni. Hát még a 20. század első felében Japánban a császár isteni fönnség volt a japánok számára. Tehát nem egy uralkodó csupán, hanem isteni fönnség. Tehát Jézus megállapítja, hogy a császár az nem Isten, és szétválasztja az isteni és emberi területeket, ahogy mondja, az én országom nem e világból való. Később mondhattuk azt, hogy szét kell választani az egyházat és az államot, természetesen minden közjóban együtt lehet működni. És hát, amikor ütközésre kerül a sor, akkor az apostolok cselekedete is már iránymutatást ad nekünk. Amikor megparancsolnak nekik olyasmit, ami ellenkezik hitükkel és lelkiismeretükkel, történetesen az, hogy ne hirdessék Jézus Krisztust, akkor ők azt mondják, hogy inkább kell engedelmeskedni Istennek, mint embernek. És ezért még a megbotoztatást, a szenvedést is eltűrik. Tertullián egyházatya ezt az evangéliumi szakaszt úgy teszi teljesebbé, hogy azt mondja, a pénzen rajta van a császár képe. Tehát az nem mi vagyunk, vissza kell neki adni, hiszen ő verettette, végül is ebből neki is jár. De az ember önmagában az Isten képe. Ezt nem lehet visszaadni a császárnak. Ez jelzi azt, hogy mi Istenhez tartozunk. Hiszen benne van a Teremtés könyvében, hogy Isten az ember saját képére és hasonlatosságára teremtette. De ez nem fényképet jelent, vagy festményt, hanem azok az erkölcsi tulajdonságok, amelyek a teremtett világban, nincs meg az állatvilágban, de az emberben megvan, az Istenhez teszi őt hasonlóvá. Gondolok itt például, hogy halhatatlan lelkünk van, erkölcsi érzékünk van, értelmünk, akaratunk, ítéletet tudunk hozni jó és rosszban, valamint ki tudunk alakítani személyes kapcsolatot egymással is Istennel. És pontosan az erkölcsi megpróbáltatások idején, hogyha valaki hűséges marad Istenhez, akkor valósítja meg az Isten képiséget. Barankovics István a Néppártnak volt a vezetője a 40-es években. Ez a párt volt a Keresztény Demokrata pártnak az akkori megfelelője. És amikor már nagyon szorult körülötte a hurok és az egész kereszténység, Keresztény Demokrata Néppárt körül, akkor mondott egy nagy beszédet, hogy mi nem vállalhatjuk azokat a módszereket, amit ellenségeink fölvállalnak, nevezetesen a megfélemlítést, a terrort, a gyűlöletet. Nekünk akkor is képviselni kell a keresztény életformát. És így fejezte be a beszédet,
Embernek lenne az embertelenségben, annyit tesz, mint hasonlítani Isten képére. Tehát ez az Isten képiség, ez belénk van ütve, és mi az Istenhez tartozunk. A vértanúk egyetlen egy tettben ki tudták fejezni, hogy ők Istenhez tartoznak. Mi, akik egy átlagos emberi életet élünk, idővel, életünk jó tetteivel, türelmével, szeretetével mutatjuk meg, hogy Istenhez tartozunk. Mert egy szülő nagyon örül a gyermekének, nyilván, és Isten áldásaként fogja föl, de nem szabad elfelejteni, hogy minden embernek önálló élete van, és az Isten magának teremti az embert. Ezért mondja Szent Ágoston híres mondásában, hogy magadnak teremtettél, Uram, és nyugtalan a mi szívünk, ami meg nem nyugszik benned. Ezért a keresztény ember úgy él, és úgy neveli a gyermekét, hogy végül is Istenhez tartozunk mindannyian. A földi életben hosszabb, rövidebb időre tartozik egy gyermek a szüleihez, hiszen az életrendje az, hogy a szülő elhal, és a gyerek még tovább él. És nincs olyan személy, feleség, férfi, vagy férj, testvér, aki azt mondhatná, hogy teljesen az enyém az illető, hiszen egyszer csak lezáródik az életünk. Az Istenei vagyunk végül is. És hát ez nem zárja ki azt, hogy ne legyen bennünk az a tudat, hogy ő a miénk. És amikor így élünk, akkor egy boldogító tudat járhatja át a lelkünket, hogy nincs olyan nehézség, és még az elvesztés sem olyan, ami véglegesen elszakítana egymástól, mert Istennél találkozunk. És ezért mondja Szent Pál apostol a híveinek, hogy minden a tiétek. Ti Krisztuséi vagytok, Krisztus pedig Istené. És amikor megkeresztelnek egy gyermeket, akkor a Szentlélek pecsétjét üti az Isten lélekben az ő lelkébe, és Krisztusi emberré, azaz fölkenté válik. Mert a Krisztusi ember annyit tesz, hogy keresztény. Tehát ez az a szentség, és ez az a pillanat, amikor szentségi módon is elkötelezi a szülő önmagát és gyermekét, hogy Istennek adja azáltal, hogy megkeresztelteti. Nagy ünnep a Szent Keresztség, nagy ünnep a szülők az egyház számára, és öröm a mennyben. És ezt az örömöt megpecsételi a Szentlélek Isten a keresztség vize által. És innétől kezdve mondhatjuk azt, hogy úgy a miénk a gyermek, hogy egyben Istené is. Ehhez adjon kegyelmet, ehhez adjon áldást a mindenható Isten minden szülőnek, aki a keresztségre hozza gyermekét. Amen. Hiszek az egy Istenben.